Köszöntöm az Alfalu TV nézőit! Mai adásunkban főleg gyerekek és fiatalokat érintő programokról számolunk be önöknek. Elsőként a diáknapokról szóló összeállításunk következik. Mit jelent ez diáknapokon, tizedik diáknapokon részt venni, mint versenyző? Hát ugye ez az utolsó évem a diáknapokon, meg a diák önkormányzatban, így elég nehéz volt az, hogy úgy vegyek részt, mint résztvevő, versenyző. Furcsáltam azt, hogy nem kellett semmivel törődnöm, csak azzal, hogy részt vegyek a versenyszámokban. Nem kellett össze-vissza futkosni, hogy minden rendben van-e, mindent ellenőrizni. Nehéz lesz hátrahagyni egy olyan közösséget, akire úgy tekintettem, mint egy második családra. Ezért úgy gondolom, hogy nem csak az osztályomtól válok meg, hanem a diák önkormányzattól. Én elbúcsúzok. Nem tudom, de remélem, hogy nem szűnik meg, továbbra is működni fog, szervezni fognak, lesznek ötleteik, lesznek új elnökök, alelnökök, lesznek ötleteik, amiket kivitelezhetnek. A tizedik diáknapokat ünnepelünk, és mit gondolsz így 10 év tekintetében, mi a célja egy diáknapnak? Ne csak a tanulással foglalkozzanak a diákok, hanem szórakozhassanak is, és jól érezzék magukat legalább egy nap az egész évből. Nekem az első feladat tetszett a legjobban, amikor a labdát kellett körbeadni, mivel hogy abban benne voltam. Nagyon érdekes volt az egész. Szerintem nagyon szükségük van a diákoknak a diáknapra, mivel hogy ez egy folyamatos 10 éve ugye már működő program. Minden diák már ezt várja egész évben, hogy kezdődjön a diáknap, erre készülnek. És szerintem jobban összekovácsolódik az osztály, hogyha van egy ilyen diáknap. A katapult verseny is nagyon érdekes volt, mivel hogy minél egyszerűbben készítették el, annál nagyobbra repült a labda. Sokat dolgoztak az osztálytársaim is velük, így körmükre égett a gyertya, már az utolsó percben hozták, de nagyon érdekes volt. A próbák során próbáltunk olyanokat adni a diákok számára, hogy legyen hagyományos is, de ugyanakkor új próbákkal is gazdagítottuk, mivel ugye a 10. diáknap, és kiemelném a katapult készítést, ezt ezelőtt egy héttel meg volt mondva az osztályoknak, hogy el kell készíteni, oly módon, hogy nem szabad semmilyen rugós vagy rugalmas eszközt használjanak, és fő szempont volt a próbák összeállításánál, hogy látványosak legyenek és minél több embert megmozgassanak. Közel egy hónapja volt az első gyűlés, amikor ugye leszögeztük az időpontot, és utána folyamatosan minden héten volt egy gyűlésünk. Az időjárás kicsit belezavart, mert szerencsére most jó idő lett, de a tegnaphoz képest nagy gondban voltunk. Szerintem megtartanánk jövőben is ilyen katapult készítéshez hasonló, csak éppen nem katapultot, hanem valami más eszközt kellene készítsenek, és szerintem
kellene változtatni talán azon, hogy még színesebbé tegyük a diáknapot más próbákkal is. Én köszönöm nektek is, hogy eljöttetek, és remélem, hogy jól éreztétek magatokat. És még szeretném megköszönni György Botonnak, hogy elfogadta a felkérést, és segített a diáktanácsosoknak. Köszönöm szépen! A kis kategóriában harmadik helyen végzett a 10. diáknapok alkalmával. A 7. B-osztály! A 7. B-osztálynak jár! Puszit most nem adok, de nézd el, köszönöm! Van még egy kupa! Szirupos vizet, még sört nem, de majd nagy kategóriával, jó? Tehát szirupos vizet úgy! Egy feketeli víz, de alkoholban divatos. Köszönjük szépen! Második helyen végzett... Hölgyeim és uraim! Első, illetve második helyzésünk van még kis kategóriában. Ilyenkor az elsővel szoktál kezdeni, ne? És utána mondják a másodikat. Első helyen végzett! És rögtön követi őt a második helyzet. Első helyen végzett az idei diáknapokon. Hölgyeim és uraim, ez az osztály lelkesen dolgozott, eredményet nem sajnálva kitett magáért. A 7. A osztály az első helyzet! A második helyzet egy kicsi elemalka, a 6. A-osztály, hölgyeim és uraim! Harmadik helyzésben részesült a 10. diáknapok alkalmával. Dobogós helyen bronzéremmel ér haza. A 11. osztály a dobogón. És végül, de nem utolsó sorban, 2 darab oklevél maradt még nálam. És talán még 2 osztályban, 2 darab osztályban, aki még nem kapott oklevelet. Ki ez a 2 osztály? Vannak még. Első helyen, a nagy kategóriában, az idei diáknapon, első helyen végzett az, aki nem az első helyen, hanem a második helyen végzett. Hogy megkavartam, én sem tudom, tehát. Első helyen végzett, hölgyeim és uraim, a 8. A-osztály, Máté Éva, 9. osztály, második helyzés, gratulálunk neki. Köszönjük szépen! Kívánom mindenkinek egy szép, kellemes délután, és jó napot, jó szórakozást, Isten áldja meg jó szokásokat, a viszont látásra, puszi felhő, lehetek jó. Találkozunk jövőbe, ugyanígy, ugyanekkor, kicsit később korábban. Köszönjük szépen, sziasztok! Gyermeknap alkalmából a Gyergyó Alfalvi óvodások, kisiskolások a Bekecs Néptánc Együttes Hamupipőke című előadását nézhették meg. Részleteket láthatnak a következőkben. Thank you.
Ég a gyertya,
Thank you.
várod? Elvallagtak a Sövér Elek szakközépiskola 12. osztályos tanulói. A kicsengetési ünnepségből láthatnak összeállítást. Megszűnik valami, amiért az ember szomorkodik. De mindig születik valami új, amiért érdemes élni és küzdeni. Herakleitosz görög filozófus szavaival köszöntelek, kedves végzős diákok, tisztelt szülők, meghívott vendégek. Sajnos az időjárás bekényszerített a teremben, bár jobban szerettük volna a zöldelő fák alatt a templom árnyékába ezt az ünnepet megtartani, de az ünnepet elrontani úgysem tudja semmi, hisz 28 ember búcsúzik iskolájától, életének egy fontos szakaszát zárja le. Életének egy szakaszát zárta le, és leköszönt Gál János igazgató úr is, akinek a helyét Köllő Sándor vette át. Az ő köszöntője nyitja meg a ballagási ünnepséget, majd a 11. osztályos Ferenc Renáta szavalatát hallhatják. Ezen a napon iskolánkra terelődött a figyelem. Mi végzőseink az ünnepeltek. Mindannyian azért jöttünk ide, hogy őket köszöntsük egy szál virágban, egy készfogással, egy meleg öleléssel. Kedves gondolkod diákok, túl vagytok az utolsó osztályfőnöki órán, megkaptátok a kapácsitól az útravalót, felvonultatok olyan körülmények között, amilyen között tudtunk, és üzenetet, útravalót vártok tőlünk, tanáraitoktól, az iskola vezetőségétől. Én először is egy kijelentéssel kezdeném, ami így hangzik. Ha a kacsa nem tud úszni, azért nem a bizonyítás. Itt az iskolában tanította tanáraitok tudást és hitet, szeretetet és emberséget tettünk tarisznyátokban, ezzel nekivágjátok a jövőnek, és megmondjátok a saját mindennapi küzdelmeiteket, hogy becsülettel végezzétek munkátokat.
A tudás lehet az elméleti, vagy gyakorlati, a legnagyobb kincs, amit magatokkal visztek, mert azt nem fogja a rozsda, azt nem rabolja el senki, azt mindenki csak gyarapítani, gazdagítani tudjátok. Kedvesen hívottak, önök most nem véletlenül vannak itt, hisz önök valamilyen módon segítettek, támogatták kislányokat. A békésseink és kollégáim nevében is köszönöm Alfaldi kormányzatának, a polgármester uraknak, az egyház képviselőknek, a civil bizottságnak, az Alfaldi közgyűjtokosságnak, Harkitamegyek napjelőségének és Harkitamegyek tanácsának az iskolának nyújtó támogatást. És egy jó tanács, ne próbálkozzatok gödörlását módszerével, mert beleestek. Sok sikert a vizsgálatokhoz, sok szerencsét az élethez, és nem lehetek. Gyermekkori képek fekszenek kezedben, mindenki szeretet, vidám hús jeletben. Elmúltak a felelőtlen boldog esztendők, s az árnyékot lassan, melletted felnőtt. Állsz, most döbbenten, hisz lassan nincs gyermeki bűbár, s annyi titkos kincs, mint szobád mélyén szülők elő rejtegették, s amin a barátokkal oly sokat nevették. De most kopni kezd a gyermeki varázs, helyette gyúl a tűz, s van ifjonti parázs. Kezdesz új életet, már saját lábra állva, s felnőttént ügyelsz tovább a világra. Tehát felelősség, lesz majd útravaló, s a felnőtt lét ad kenyeret, boldavalót. Tudás, emlék, mit tapasztalsz, szerzed, mindig a tiéd, s hasznát veszed egyszer. Most a képeket könnyes szemmel nézed, elmúlt kamasz évek emlékét felfelidézed. Nem könnyű, sose volt, tudjuk a távozás, s ijesztő mindig egy embernyi változás, de itt az időd. Menni kell, menni jó azért, mert leszel felelős most már önmagadért. Beérik a gyümölcs, mit magad vetettél, s annyi lesz a tiéd, amennyit értetettél. Nézem hátatoknál az írást, hogy búcsúzunk, és azon gondolkoztam, hogy én még kiegészíteném, hogy búcsúzunk, veszünk, és indulunk. És ezen van a lényeg, hogy indulunk. Mert elindultok. Elindultok egy picikét másabb irányba. Az életetek egy kissé változni fog. De csak azért, mert most már saját felelősségetekre, saját tetteiteket felvállalhatjátok. És nem kell ettől megijedni, mert hogyha mi felnőttek, jól végeztük a dolgunkat, és mostanig sikerült nektek azt megtanulnatok, hogy a világ jó, amit azt mondja a Waldorf pedagógia egyik atya, hogy a gyerek 7 éves koráig azt kéne megtanulja tőlünk, felnőttektől, hogy a világ jó, aztán utána azt, hogy a világ szép, és 14 éves kora után azt, hogy a világ igaz. És hogyha nektek sikerült ezt, mi felnőttek mostanig megmutassuk, megtanuljátok, akkor jól fogtok tudni haladni az utatokon. Valószínű lesznek nehézségek, lesznek elakadások, de tudnotok kell, hogy lehetőségek mindig vannak. És az csak rajtatok áll, hogy mit láttok meg egy nehézségbe. Azt, hogy most nem tudok tovább menni, vagy azt, hogy ez most egy lehetőség arra, hogy másfele indulhassak. És én kívánom szívből, hogy mindig lehetőségként álljatok egy adott helyzethez, és aszerint tudjatok élni. Minden jót, szerencsét, sikereket, és amit ti kívántok magatoknak, azt kívánom én is nektek. Elmegyek, elmegyek, hol?
megyek, hosszú útra rábor, köpönyeget veszek. Búvarésben adtál, kizsinoroztató, sűrű könnyeimmel kigomboztattató. Fúd de jó szél, fúd de el, hosszú útnak porát, hosszú útnak porát, s az én szívem búját. Ezennel átadjuk a kulcsot a 12. osztálynak. Sok sikert kívánunk nektek jövőre, és őrizzétek tiszteletben ezt a kulcsot. Ugyanolyan tisztelettel őrizzük el azt a kulcsot, amilyen tisztelettel őriztétek ki az elmúlt évben. Tengernyi gondolat és érzés kavarog most bennem, bár igyekszem rövidre fogni, mert tudom, senki sem szereti a hosszú beszédeket. Ugyanakkor megtiszteltetésnek érzem, hogy itt állhatok, és én mondhatok köszönetet az osztály és jó magam nevében. Eljött hát a várva várt ballagás napja, és már kevésbé a várt búcsúzás pillanata. Nehéz szívvel állok itt most, hisz arról kell beszélnem, ami véget ér, ami elmúlik, és a végzős osztály nevében kell méltóképpen búcsúznom az iskolától, tanárainktól és szüleimtől. Eleinte úgy voltam a búcsúbeszéd megírásával, hogy mennyi fog az. Aztán idővel rájöttem, hogy ez mégsem olyan egyszerű. Nehéz most a szavakkal játszani, olyat mondani, amit kell, ami szép, és ami örökre megmarad bennünk. Nem voltunk korán sem egy tökéletes osztályközösség. Gyakran lehetett hibát találni cselekedeteinkben, de sosem tettünk semmit rossz szándékkal. Kedves osztálytársaim! Emlékszem, egy tavaly 12-es diák fátulos tekintettel hívta fel a figyelmemet arra, milyen szomorú és fájó lesz az, amikor iskola kezdéskor rádöbbenünk, hogy az utolsó iskolai évünket töltjük együtt. Mert az igazságot megvalva, amely bármilyen szomorú is, nem voltunk egy összetartó osztály, de lám, a végére mégis sikerült összekovácsolódni. Nem hittem, hogy ennyire fog fájni a búcsúzás, és még ha ez is az életrendje, hogy hiányozni fogtok, de azt a mindenit, mégis így van. Hiányozni fog mindegyikőtök, egytől egyik, hiszen részesei voltunk egymás életének 4 éven át, sőt, még annál is több éven át. Ez alatt az idő alatt rengeteg minden történt velünk. Ugye borsikás osztálykirándulások, diákszerelmek, és hadd ne soroljam a többit. Ez mind emlékként fog élni bennünk tovább, ahogy holnappal ez a nap is. Remélem, mosolyogva fogtok visszagondolni életetek szakaszára. Nem akarok közhelyt mondani, viszont tiszta szívből örülök, amiért az osztálytársatok lehettem. Nem kívánok számotokra mást, csak hogy az életben boldogok legyetek, megtaláljátok önmagatokat, és elérjétek vágyaitokat. Kedves Oszi, most önhöz fordulok. Talán már nem titok, hogy mindig is arra vágytunk, hogy az ön osztályába kerülhessünk. Az 5-8-as technológiai órák lehetőséget adtak arra, hogy kicsit közelebbről is megismerjük, és rájöjjünk, hogy ön csodálatos ember. Amelyet ugyebár a későbbi osztályfőnöki órák, illetve osztályon kívüli tevékenységek csak még inkább alátámasztottak. Úgy vélem, nyugodt szívvel kijelenthetem mindannyiunk nevében, hogy önnél jobb osztályfőnököt kívánni sem lehetett volna. És bár sajnos előfordult, ha csalódást okoztunk, csendben hagytuk, mindig megbántuk, hisz ön nem ezt érdemli. Nem győzünk elégszer bocsánatot kérni. Ha visszapörgethetnénk az időt, mindent másképp csinálnánk. Emlékszik, amikor rákérdeztünk, hogy ugye nem fog elfelejteni bennünket? A válasz az volt, dehogy is. Nos, ezzel mi is így vagyunk. Továbbá reméljük, nem a negatív élmények fognak önben megmaradni, hanem az együtt eltöltött önfelett pillanatok. Pam Brown szavaival élve,
Köszönöm, hogy elviselted az elviselhetetlent, hogy valamit teremtettél a semmiből, hogy üres zsebekből is képes voltál adni, hogy szerettél bennünket, mikor nem volt bennünk semmi szeretetre méltó. Köszönöm, hogy a lehetetlent is megoldottad egyetlen mosolyoddal, még ha az a mosoly néha el is halvány. Ezúton szeretném megragadni egy mondat erejéig azokhoz szólni, akik itt maradnak 8. után. Nos, kedves 8-osok, még ha nehezünkre is esik elválni osztályfőnökünktől, csupán arra kérünk titeket, hogy amennyire csak lehet, ne bántsátok meg, vigyázzatok rá, és fogadjatok szót neki. Tudjuk, ez olykor nehéz, de higgyétek el, csak a ti érdekeiteket nézi, és minden tőle telhetőt megtesz. Sőt, még annál is többet. Csak azért, hogy nektek jó legyen, ahogy nekünk is az volt. Kedves diáktársaink! Nem mondom, hogy kövessetek minket. Inkább tanuljatok az általunk elkövetett hibákból. Minden jó egyszer véget ér, eseményekben, élményekben és tudásban gazdag jövőt kívánunk nektek. Bár falun élünk, ettől az iskolától megkaptunk mindent, amire szükségünk volt. Mert két dolgot adhat egy iskola. Gyökereket és szárnyakat. Gyökereket, melyek táplálnak és biztonságot adnak, és szárnyakat, melyek messzire juttatnak el. Tisztelt igazgató urak, tanáraink! Köszönjük! Úgy hiszem, ez a legkevesebb. Az a munka, az a sok erőfeszítés, türelem, melyet önök fektettek és még ma is fektetnek az álmainkba, felbecsülhetetlen. Sosem fogjuk tudni visszonozni a rengeteg szeretetet és tudást, amit kaptunk. Nem utolsó sorban tisztelt szüleink! Köszönjük, hogy mindig megtettek minden maguktól telhetőt értünk, a mi boldogságunkért. Az időt, amit arra áldoztak, hogy felneveljenek minket, vigyázzanak ránk, és nehéz szívvel, de hagytak bennünket a saját utunkon járni. Köszönünk minden kedves szót, a figyelmet, amit nekünk szenteltek, hogy szerető családban nőttünk fel. Talán messze megyünk, talán itt maradunk, de szüleink, nagyszüleink szeretete végig kísér utunkon. És végül egy idézettel búcsúznék, mert mi azok voltunk, akik, és úgy csináltuk, ahogy. Ballagás. Eljött az idő, amire régóta vártunk, amióta beléptünk az iskola ajtaján, csak erre a percre vártunk. Számoltuk a hónapokat, a heteket, kínzó napokat, a hosszú órákat, a legvégső rövid perceket. Eljött a pillanat, és szabadok vagyunk. De igazán senki sem boldog. Talán egy kicsit visszahúz a szívünk. Lehet, hogy egymást már nem látjuk soha, de végig kísérnek azok az emlékek, amiket nekünk adott az iskola. Csak nézzük egymást, és nem tudunk szólni. Nem tudjuk elmondani, hogy jó volt veletek, hogy nagyon fogtok hiányozni, hogy jó lenne még egyszer utoljára együtt visszajönni az üres osztályra, csak egyetlen pillanatra. Vagy egyszerűen nem mondjuk el, hogy az emlékeket, a tanárokat, a barátokat és egymást soha nem feledjük el. De valahol azt mindenki érzi, hogy az eltöltött hosszú éveket a szívünkben fogjuk érezni. Mégis fájdalmas az utolsó búcsú, nehezen, de elvárunk egymástól. Mindenki vidám, és egyben szomorú. Talán még egyszer visszatérünk, de most hátat fordítva az iskolának, teli reményekkel végleg elmegyünk. Nagyon-nagyon szerettelek, sok sikert, sok örömet, boldogságot kívánok nektek. A tanulmányi
eredményre visszatérve, nagyon-nagyon ügyes osztály volt, 9 tanulónak volt 9-esen felüli általánosa. Dicséretben részesülnek a következő tanulók: Vad Enikő, Szakács Bernadett, Csala Helga és Mándoki Bernadett. A harmadik helyezett Györfi Timea, 9-es 20-as általánossal. Második helyezett Madarász Renáta és Bartis Emilia. Két első helyezett tanuló van, 9-44-es általánossal, Benedek Ákos és Lőrinc Anita. Bevallom, ennél nagyobb tapsra számítottam azért. Kiemelkedő diákait szokta díjazni, akik megyei és országos szinten eredményeket érnek el. Ugye most a mai nap folyamán a megyébe az időjárás miatt vörös kód van. A patakok megáradtak, az utakat, hidakat elvitték, ennek ellenére ez a nap azokról a diákokról kell szóljon, akik 12 éven keresztül az iskola padjaiban ültek, tanultak, és ezt semmi nem veheti el tőlük. Éppen ezért nem egy, hanem 3 diákot fogunk díjazni, és Márton Áron szavaival non recuso laborem, ugye Márton Áron év van, és a munkát adjátok ide jelentéssel, gyakorlatilag kilépnek a diákok a nagybetűs életbe. Mostanig tanultak, a tanárok felkészítették, a szülők nevelték, és a jövőben a saját lábukra állva fogják tudni az életet úgy élni, hogy számukra a legjobb legyen, és ehhez sok sikert, sok szerencsét kívánunk. Az egyik díjazottunk az Madarász Renáta. A második díjazottunk az Szakács Bernadett. És végül, de nem utolsó sorban, Lőrinc Anita. És az Alpalvi Fiatalokért Egyesület nevében át szeretnék adni egy-egy érdemútlevelet Barica Mőkének, Vad Enikőnek, Vargesti Aminat és Gál Honornak a szervezetekben tett kitartó és példás munkáért. Nap, a ballagásotok napja, amikor végleg elhagyjátok iskolátokat, tanáraitokat és minket is diáktársaitokat. Ti vagytok most azok az emberek, akiknek most útjai száz felé válnak, kiléptek a valós életbe, de úgy gondolom, hogy iskolánk mindig is fog rátok emlékezni, hisz nyomot hagytatok magatok után, mégpedig örömteli, sikeres nyomokat.
Jeleskedtetek iskolai és iskolán kívül tevékenységekben, jeleskedtetek diákkonferenciákon, diáknapokon, a sport és a zeneterén és önkéntesként is szervezetekben. Ugyanakkor a szívetekben ti is magatokkal visztek egy kis csomagot, és ebben a kis csomagban emlékek, emlékezetes pillanatok vannak, amelyek az együtt töltött 4 év alatt születtek. Gondoljatok csak vissza az osztálykirándulásaitokra, a diáknapokra, a megszervezett rendezvényeitekre, a Gassyánbárra, Gólyabárra, az iskola másként heteire, az együtt elkövetett csintevéseitekre, a vicces pillanataitokra, a szalagavatós bulikra, a nótázgatásaitokra, és az együtt leült rengeteg 50 percre, amit az iskolában töltöttetek. Úgy gondolom, hogy nem csak az iskolában hagytok nyomot magatok után, hanem nekünk is hagytatok valamit. Hogy mit is? Tanultunk tőletek annak ellenére, hogy csak egy évvel vagytok idősebbek, de ti vagytok az az osztály, aki példát mutatott nekünk. Megmutattátok, hogy hogyan kell sikeresen megszervezni egy rendezvényt, megmutattátok egy-egy diáknak alkalmával, hogy milyen is a jó csapatmunka, az összetartozás. Ugyanakkor kívülállóként azt is meg lehetett figyelni, hogy szeretitek egymást. A 4 év alatt nem megmutattok, hanem épp ellenkezőleg megszerettétek egymást. 12 évet jártatok iskolába, de az utóbbi 4 év volt életetek legmeghatározottabb épiskola évei, hisz a legfontosabb események, rendezvények a 4 év alatt születtek. Hamarosan itt az érettségi, a nagy megmérettetés, amikor számot adtok, hogy mit tanultatok, mit tudtok. Kívánom, hogy az érettségi és az életben is sikeresek legyetek, és természetesen önmagatok. A siker úgy gondolom, hogy a boldogságban és a szeretetben rejlik. Tamás Járon szavaival búcsúzom, azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne. Végül pedig kívánom, hogy mindannyian megtaláljátok azt állját az életben, ahol igazán otthon tudtok lenni. Ez egy hagyománynál vált, és mondhatom a legnagyobb díj, ez a díj, tehát a legjobb tanulnak kiálló díj, aki nem csak tanulmányi, hanem iskolán kívüli tevékenységben is kitűnt. Így emlék lappal tüntessék ki Bartam és Emilia 12. osztályos tanulót. És akkor végül a legnagyobb díj, amit Gályás igazgató úrnak köszönhetően iskolánk bevezette, ez a Sörének emléklakett, amit ebben az esztendőben Madarász Renátának sikerült megszereznie. A 16. Alfalvi Napok szabadtéri színpadi programjaiból láthatnak részleteket a következőkben. Elsőként egy karate bemutatót láthatnak, majd pedig a Braille Dance tánccsoport programját. Az elkövetkezőkben következik a Defenzin Sport Egyesület Kobudo Karate csapata. Az ősi harcművészet 1 éve indult Alfaluban. Kitartásuk eredményeképpen megemlítenénk, hogy tanítványaink részt vettek a Bukarestben megszervezett világkupán tavaly novemberben, ahonnan 27 éremmel tért haza a csapat. Első helyezéseink is voltak kata és nutsákó kategóriában. Az Alfalvi I és Amanda 3. helyezést írt el mindkét kategóriában. A mai bemutatón harcművészeti kombinációkat, valamint katát, vagyis harcot képzeletbeli ellenféllel, és Tamás Havarit törő technikákat mutatnak majd be. Oktatójuk Sensei Divójú Adrián, 3 dán Kobudo. Tehát fogadják nagy szeretettel ezt a bemutatót. A Defenzin Sport Egyesület Kobudo Karate csapatától egy nagy tapsot nekik.
You're beautiful. He's driving crazy. Oh.
27 évvel ezelőtt félelemben és bizonytalanságban éltünk, de 1989. decemberében kitágult a világ, szabadok lettünk. Építkezni kezdtünk. Ez idő alatt voltak sikereink és kudarcaink egyaránt, de közös erővel építettük az erdélyi magyar társadalmat és alakítottuk életterünket itthon. Mostanában újból alattomos támadások fenyegetnek bennünket. Sokan érezzük úgy, hogy mi magyarok nem vagyunk biztonságban, hogy közös építményünk került veszélybe. Ma ismét rajtunk múlik, hogy ellenállunk-e, vagy feladjuk, hogy meghátrálunk a támadások előtt, vagy kiállunk azért, ami jár nekünk. RMDS. Mert kell valaki, aki harcol a jogainkért. Köszönöm megtisztelő figyelmüket magam és munkatársaim nevében. Várom önöket egy hét múlva is a képernyők elé. Addig is műsorainkat visszanézhetik az interneten és a digitális csatornánkon is. Tartalmas hetet kívánok önöknek. A viszontlátásra!